Aha. Biztos. Fight van, hölgyeim Itt és uraim, megyünk spawnra, ahol Speedhacker található. Állítólag. Gyertek ma akkor. Gyertek már, itt van 2 full diás spawnom. Az anyád, ez hogy speedel? Hát, Hölgyeim és fújjatek! uraim, ezt meg kell néznünk. És hogyha minden igaz, akkor ez a videó fel fog menni. És sok olyan lesz, ahol a Speedhackereket fogjuk bemutatni. Mindjárt itt fog. Megöl, bocsi, megöl. Nem fog. Ez a Domper, ez játszott Kit 2-n. Mindjárt lent fog. Nézd, speed, nagyon speedes. Megölt. 2 HP, 1 HP. Jussi, gyere már! HP, léci. Istenem, de szarok vagytok. Kussolj! Mi is? Meghaltam. Szoríts be, ez az, Jussi! Menjél fölrősed. Hol van? Ez gyerekek, hogyha nem Speedhacker, akkor semmi. De azért please, jó pici, az befigyel. Hát most kérem. Mögöttetek is van még egy speed. Azt Mögöttetek még egy kitérdekel. speed. Az anyádat! Amúgy én ezeknek, hogyha tessék figyelni majd a netet, ezeknek a gyerekeknek köszönöm szépen a tartalmat. Küldöm a bant, nyugi, meg lesz. Help me. Hullok. Én is! Hol vagy, Jussi? Segítek inkább neked. Beszorított! Mennyinél? Jó, meghaltam. Arjalmi. Az hogy nem jött be? Melyik De várja? még kettő csak rám jön. Mert arjalmiztam. Mögötted. Tudom. Fuss víz. Már meghaltam. Én is. Lápén van. A vízbe nem kéne menni, mert ott meghaltok. GG, please. Vidi. Ment. Na mindegy. Mindegy, a mélyjárót azt ott felvette. Na gyerekek, szerintem ez a videó is ennyi is lett volna. Megnézzük a baglárkát. Ez a videó szerintem ennyi is lett volna, de igen nagy hackerek. A nevüket, mi is volt a nevük? Várjál meg. Irid, Octaclick, Plasti... Várjál mi? Plasti... Cheat... Meg iReady... Octaclick. Nesticsi. Köszönöm szépen akkor a tartalmat Plasticcheatnek és iReady, Octaclick. Köszönöm nektek a tartalmat, ez a videó biztos, hogy el fog hozzátok csitni. Köszönöm szépen. Én akkor Dodó lettem volna, sziasztok. Ahol itt tart, ebben a videóban persze itt tartott velem SH Sutyi. Még itt vagyok. Igen, csak Bunkó is nem tud köszönni. És a másik játékos nem más, mint RV, azaz Revolver X. Sziasztok. Na akkor sziasztok.